Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Haldorádó 2019 évi újdonságait bemutató filmünkben. Helyezze magát mindenki kényelembe, dőljön hátra, és élvezze munkánk gyümölcsét, először virtuálisan, majd a későbbiek folyamán a vízpartokon. Sipi, vedd meg az összes popcorn, hiszen te még szerepelsz. Hát én komolyan veszem, amit mondasz, és elterültem itt a kanapén, de természetesen nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Én is ezúttal innen Gábor otthonából. Gábor, nem hétköznapi kupagyűjteményed van, de melyikre vagy a legbüszkébb? Már is megmutatom. Amit itt látnak a kedves nézők, az a kupagyűjteményemnek nagyjából 1/3, amelyre a legbüszkébb vagyok talán az itt látható Milo Mahor vándorkupa. Ez fizikai méretét tekintve is, ha jól tudom, a legnagyobb, ami Magyarországon egyáltalán horgászversenyen kiadásra került. Ez egy különleges 5 egymást követő évben megrendezett horgászverseny volt, amelynek a fődíja végül hozzám került, hiszen sikerült megnyernem. A Féder versenyeken nyert trófeáim közül a legbüszkébb a magyar bajnokságokon szerzett kupáimra vagyok, ebből van 4 darab, és van ezek között magyar bajnoki cím is. És itt van ez a nagy kupac, amely a 2018-as év termése. Az elmúlt évben 22 horgászversenyen vettem részt, és 26 trófeát tudtam megnyerni. Olyan eredményes évet mondhatok magaménak, amelyre eddig horgászpályafutásom során még soha nem volt példa. No de Sipi, te sem panaszkodhatsz, hiszen kevesebb kupát nyertél, de annál értékesebbek. Igen, hiszen végre sikerült megszereznem életem első magyar bajnoki címét a Method Féder országos bajnokságon, de legalább ennyire büszke vagyok arra, hogy 2016 után ismét első lettem a MOHOZ Féder ranglistáján, ezáltal jogot szereztem arra, hogy a Dél-Afrikai Köztársaságban megrendezendő Féder világbajnokságon képviselhessem a hazámat. De ami a legnagyobb öröm, hogy ugye te 4. lettél a MOHOZ Féder ranglistán, és végre egy álom vált valóra, és együtt mehetünk világbajnokságra úgy, hogy mind a ketten versenyezni fogunk. Van egy egyszerű mondásom, mely szerint kizárólag a végeredmény számít. A magyarázatok senkit nem érdekelnek. Gyakran megkapjuk, hogy azért vagyunk mi sikeresek, azért népszerűek a termékeink, mert jó a marketingünk. No hát ez az, ami a halakat biztosan nem érdekli, hiszen ők kizárólag az ösztöneikre hallgatnak. Ennyi kupát összenyerni csak a legjobb csalogatóanyagokkal és csalikkal lehet. Igen, egyszer-egyszer lehet szerencséje valakinek, de húzamosan már nem. Most pedig lássuk, mely termékek voltak azok, amelyek meghozták számunkra az átütő sikereket. Nézzük meg, hogy milyen újdonságokat kínálunk a Haldorádó termékeket kedvelő horgászoknak. Irány a Haldorádó Centrum. Kifejezetten a versenyszerű féderhorgászathoz kifejlesztett Gold Féder termékcsaládunk idén 2 taggal bővül, az egyik az Embutric Carp, a másik pedig a Masterfish. Az Embutric Carpnak köszönhetem egyébként a Method magyar bajnoki címet. Nézzük is meg, mit tud ez a kaja. Fú, kicsit meg vagyok fázva, de ez gyorsan kitisztítja az orrot is. Az a keverék, amelyet mi itt Method kosárban használtunk, 2019-től a Haldorádó Gold Féder család legújabb tagjaként lesz elérhető. Ez Embutric Carp névre hallgat majd. Mint a nevében is benne van, ez egy vajsavas jellegű etetőanyag, amely nagyon hasonló a vadpontyhoz, azonban ennek jóval erősebb az aromája, és ez kifejezetten Method horgászathoz lett kifejlesztve. Hogy ez miben nyilvánul meg? Ez az etetőanyag rendkívül gyors oldódású, azonban ennek minden eleme a fenéken marad. Ennek az etetőanyagnak a szemcsézete nagyon változatos, ám ami nagyon fontos, hogy a szemcsék mérete megközelítőleg egyforma, tehát teljesen homogén. Ennek a gyors, egyenletes oldódásnál van jelentősége. Ami még különlegessé teszi ezt az etetőanyagot, még az, hogy ezek a szemcsék kizárólag a fenéken dolgoznak, mind nagyon nehéz, tehát szó szerint leszorítja a halat a kosárhoz, oda, ahol a csalink van.
Amit sajnos kamerán keresztül nem tudok megmutatni, az ennek az etetőanyagnak a rendkívül intenzív aromája. Ez teszi ezt igazából nagyon jó metódkajává, és alkalmassá arra, hogy akár egy nagyobb etetést is meg lehessen vele úgy horgászni, hogy ez onnan kitűnjön. A Goldfeeder Masterfish a termékpalettánk egyik legtartalmasabb, versenyszerű horgászathoz kifejlesztett tagja. Olyan komplex keverék, amely ideális a finom pontyhorgászathoz, de imádják a termetes dévérek és kárászok is. Tökéletesen használható hagyományos féderezéshez és metódozáshoz is. Nagyon összetett, rendkívül tartalmas etetőanyag, amelyből a hallisztek, frissen őrölt, pörkölt olajos magvak, válogatott piskoltalisztek, fluomózsa sem hiányozhat. Kizárólag természetes alapanyagokat válogattunk össze, semmilyen mesterséges aroma, színezék vagy ízfokozó nem került a keverékbe. Könnyen emészthető, nem laktató, nagyon különleges illatú és ízű anyag. Ha valaki megkóstolja, akkor elsőként a rendkívül kellemes édes, majd sós íz érződik, kiegészülve a halliszt fanyar ízével. Kifejezetten ajánlott nagy nyomásnak kitett vízterületeken való horgászatokon, például feletetett versenypályákon, ahol a legóvatosabb halakat kell már megcélozni és megfogni. Ez a kaja tökéletesen alkalmas erre is. Annyira komplex, annyira összetett, hogy semmit nem kell hozzátenni, csak 4-5 deciliter vizet 1 kg száraz keverékhez. A legjobb etetőanyag és taktika sem ér semmit megfelelő csali nélkül. Tulajdonképpen elégedett vásárlóink véleménye és ötletei alapján sikerült megalkotnunk azt a csúcs metód csalit, amely végül hozzásegített a magyar bajnoki cím megszerzéséhez. Ez nem más, mint az oldódó fluo lebegő pelletek kicsinyített, mérsékelt felhajtóerővel bíró változata. Íme a Fluo Method Wafter. Egyetlen egy dologról nem esett még szó, az pedig maga a csali. Nem titok, hogy mi Döme Gáborral nem csak a magyar bajnokságot megelőző héten készültünk erre a versenyre, hanem tulajdonképpen tavasz óta járunk ide különböző felkészülési versenyekre, ahol nagyon sok hasznos tapasztalatot szereztünk. Ezek között volt az is, hogy ezek a halak, amelyek itt a Palotavárosi Felsőtóban laknak, borzasztó nagy terhelésnek vannak kitéve. Tulajdonképpen hétről hétre meg vannak fogva, hiszen minden hétvégén egy vagy két verseny van itt, és ezek általában teltházasa. Ez azt jelenti, hogy a halak hétről hétre kikerülnek a partra, meg vannak fogva, meg vannak szúrva. Így aztán, amelyik már 1-2-3 ilyen kalandot megélt, az már kétszer is meggondolja, hogy milyen csalit vegyen fel. A másik, ami feladta a leckét, az pedig az volt, hogy olyan csalit kellett találnunk, olyan kisméretű csalit kellett találnunk, amely ebben a rendkívül zavaros vízben is jól látható. Tehát nem csak a hal ízlelését és a szaglását használtuk ki ahhoz, hogy megfogjuk őket, hanem magát a látását is. Miközben a megoldáson dolgoztunk, feltűnt nekünk az is, hogy nem csak mi keresünk az előbb említett tulajdonságokkal rendelkező csalit, hiszen hétről hétre, napról napra kapunk olyan leveleket, olyan megkereséseket, hogy miért nincs a mi kínálatunkban a fluo oldódó levegő pelletekhez hasonló tulajdonsággal bíró, de attól jóval kisebb méretű és kisebb felhajtóerejű csali. Olyan, amit finom metodozásra is lehet használni. Nem ért minket váratlan ez a feladat, ugyanis a fluo oldódó lebegő pelletek a palettánk legnagyobb darabszámban eladott termékei. Azonban a fédertechnika is változik. Egyre nagyobb igény van a metódhorgászathoz használható csalikhoz, és hát be kell vallanunk őszintén, hogy ez a 12 és a 16 mm-es csali, ez a metodozáshoz bizony picit nagy. Így aztán meghatároztuk azt a méretet, amelyik a legoptimálisabban használható a kisméretű, illetve a közepes méretű metódkosarakhoz. Ez a méret a 8 mm. Ebben a méretben alkottuk meg ezt a Fluo Method Wafter névre hallgató csalit. Igen, nem pop-up, hanem wafter. Ez azért fontos, mert a Pro Method pellet 5 és 7 mm-es változatban már rendelkezésre áll, tehát kisméretű pop-up csali már van, azonban olyan, ami wafter és emellett oldódik, olyan még nincsen kisméretben. Ez a Fluo Method Wafters család egyébként ugyanazokban az ízekben kapható, mint a fluo oldódó lebegőpelletek. Egy valami újdonság van az ízekben, mégpedig az, hogy bekerült a családba a Brutal Liver, tehát brutális máj ízesítésű, ami egyébként fluo oldódó lebegőpellet formájában is
kapható lesz a 2019-es évtől. De hogy miért is előnyös a WAF-TS, tehát a kikönnyített csali használata? Erre mi itt Palotavárosi Felsőtavon kaptuk meg az egyértelmű választ. Ugyanis a versenyidő felére már olyan mennyiségű hal torlódott össze az etetésre, amelyek azt eredményezték, hogy nagyon sok volt a beleúszás, illetve a testkapás. De ez volt a kisebbik baj. A másik az volt, hogy a kisméretű pop-up csalit, amelyet a metódkosár tetejére tettünk, és azt oda bedobtuk, az ahogy elkezdett oldódni a gombóc, a halak elkezdték azt turkálni, hiszen nagyon hamar megtalálták azt, és a csalit az uszonyukkal, a testükkel elsodorták az optimális pozícióból, elég messzire a kosártól, és már nem volt olyan gyorsan kapás, mint azt mi elvártuk volna. Ekkor kerültek képbe ezek a csalik. Ezek ugyanis a metódkosárba, vagy a metódkosár tetejére téve, ezek nem törnek fölfelé, mint a pop-up csali, nem emelkedik ki a kosárból, hanem szépen elfekszik annak tetején, vagy magában a gombócban. Ez azt jelenti, hogy ha a hal odaszív a kosárnak, akkor biztos, hogy ezt a pillekönnyű csalit, ezt fel fogja szippantani. És az ilyen uszonyos kapásokkal sokkal nehezebben tudta a hal elsodorni az optimális pozícióból. Jó, metodozásról beszélünk, itt amit arrébb lehet sodorni a kosártól a csalit, az maximum 10-12 cm. Ám ez a 10-12 cm, ez versenyen másodpercekben volt mérhető, amíg kialakult a kapás, és ennek a végelszámolásnál komoly jelentősége volt. Azt az előbb már említettem, hogy az új Fluo Method WAF-TER csalik a fluo oldódó lebegő peletekkel azonos ízekben kerülnek forgalomba, azonban legalább olyan fontos, hogy milyen színekben. A brutális máj sötétbarna, a tüzes ponty élénkpiros, a csilisfahéj narancsárga, az édes ananász sárga, a kék fúzió természetesen kék, és a vadszilva pedig lila színű. Így aztán nem csak az ízekkel, hanem a színekkel is tudunk alkalmazkodni a halak étvágyához és a halak igényeihez. Ha már a megfelelő csalikról esett szó, akkor 2019-ben nem csak a kifejezetten metódtechnikához készítettünk ígéretes csali újdonságokat, hanem a nagyhalas féderhorgászoknak is kedveztünk egy újdonsággal, mégpedig a legsikeresebb csali szériánkat, az oldódó fluo levegő peletek sorát bővítettük egy új taggal, a brutális májjal. Azért ezzel, mert az elmúlt évek során egyértelműen megtapasztaltuk azt, hogy a brutális máj csalogatóanyagok, így például a mikrometód feed pellet, az etetőanyag, a folyékony máj spéciadditív a leghatékonyabb nagyhalas vonalnak bizonyultak, ezért nem volt kérdés, hogy szükség van ezekhez egy valódi nagypontyos csalira. Íme hát ez az. A 2019-es évtől az oldódó fluo levegő peletek sora egy új családtaggal bővül, ez pedig nem más, mint a brutális máj. Ez az újdonság a korábbi peletekhez hasonlóan 2 méretben van jelen egy dobozban, 12-es és 16 mm-es változatban. Mindegyiknek mérsékelt, amolyan féderes a felhajtó ereje, tehát nem túlságosan nagy, nem kell túl nagy horgot vagy csalitüskét használni ahhoz, hogy precízen, szépen kibalanszírozva lehessen őket felkínálni. A brutális máj termékekhez hasonlóan ez is egy nagyon-nagyon erőteljes, orbamászóan intenzív májas aromát kapott, amivel szerintem egy igazi Joker nagypontyos csali. Az eredményessége, hatékonysága egyértelműen bebizonyítja azt, hogy helye van a Haldorádó legnépszerűbb pelettcsali szériájában. Egyértelműen arra törekszünk, hogy termékeink ne csak fogósak, hanem egyszerűen használhatóak is legyenek. Erre a legjobb példa a 2018-ban bemutatott Ready Method etetőanyag család, amely 6 fogós ízben került forgalomba. Ezeknek a termékeknek a fogadtatása minden várakozásunkat felülmúlta, nem Gábor? Meghökkentő volt egyébként, tehát mi magunk sem számítottunk rá, hogy ennyire sikeresek lesznek. Valljuk meg őszintén, hogy az egyértelmű cél az volt, hogy a kezdő, metodozással foglalkozó horgászoknak adjunk egy könnyen használható etetőanyagot a kezükbe, amit nem lehet elrontani. A legnagyobb öröm viszont számunkra az volt,
hogy olyan horgászoktól is pozitív visszajelzéseket kaptunk, akik gyakorolt féderhorgászok. Ugyanis rájöttek, hogy ezek olyan beltartalommal bíró etetőanyagok, amelyeket otthon nehéz előállítani, vagy bármilyen más kajákból összekevergetni. Úgy gondolom, hogy sikerült ezt tovább fokozni, és a családot egy olyan különleges, extravagáns taggal bővíteni, mint a chili. ...2018-ban került forgalomba a Haldorado kínálatában a Ready Method etetőanyag család. Ezek olyan komplett, kész, megnedvesített etetőanyagok, amelyekkel nincs más teendő, mint az acskóból kibontva, törőszitán áttörni, és már lehet is a kosárba tölteni. Nagyon fontos, próbáltuk a horgászok választását egyértelművé tenni és maximálisan segíteni, ezért minden zacskón feltüntettük azt, hogy milyen vízhőfok mellett ajánljuk azokat. Itt van például a család két legnépszerűbb tagja, a hidegvízi horgászatokhoz kifejlesztett Winter és Spring Fantasia nevű. Jól látható az zacskón, hogy 16 Celsius fok alatti vízhőmérsékletnél ajánlott a használatuk. Ezek különlegessége, hogy természetes módon előállított alkoholt tartalmaznak, így a leghidegebb vizekben sem dermednek le. De itt van ennek az ellentétje, ami kimondottan a nyári horgászatokhoz lett kifejlesztve, ez a Tropicana és a Fusion, ami 20 Celsius fok feletti vízhőmérsékletnél a leghatékonyabb. Vevőink visszajelzései alapján azonban tudjuk, hogy vannak olyan bátak, akik ilyenkor is próbálkoznak ezekkel a kajákkal, és meglepően tapasztalják, hogy nincs kapásuk. Nem hatásosak hideg vízben, ugyanis ezek a kaják teljesavas erjesztésűek, amelyek egyértelműen a meleg vízben működnek kiválóan. Viszont itt vannak azok a 4 évszakos kaják, amelyek egész évben, hideg vízben, meleg vízben is használhatók. Ez nem más, mint a Brownie és a Piszti. Ezek olyan magas halisztartalmú keverékek, amelyekhez az év bármi időszakában nyúlhatunk. És akkor itt van a sor végén megbújva egy teljesen új Chili Fantasia nevű termék, amely egy 4 évszakos, tehát szintén egész évben eredményesen használható komplett kész megnedvesített etetőanyag. Különlegessége, hogy rendkívül intenzív, erős fűszeres és természetes kapszaicin, azaz csípős paprika kivonatot is tartalmaz. Tehát óvatosan kell bánni a megkóstolásával. Érdemes ezt a különleges kaját közelebbről is megnézni. Nagyon brutális, nagyon kellemes, intenzív illata van neki. Ebben a hideg időszakban is nagyon jól terjed. Gyors mozdulatokkal áttöröm, a biztonság kedvéért homogenizálom. Ugye ez egy nedves, de nedvesítés során azért némi gölödint maga után hagyó keverék. És kész. Az elmúlt évek során megtapasztaltuk azt, hogy a horgászatban, a horgásportban az állandó, mint kifejezés gyakorlatilag megszűnt. Ami viszont megmaradt, hogy még mindig a pontja legnépszerűbb célhal, amit a horgászok szeretnének minél hamarabb, minél rövidebb idő alatt megfogni. Ezekhez a változó és folyamatosan növekvő igényekhez nekünk is alkalmazkodnunk kell, és olyan csalogató anyagokat kínálnunk, melyekkel a horgászok gond nélkül célt érhetnek. Erre remek alternatíva a Ready Method pellet család, amely mind a nagyhalas, mind pedig a finomabb féder technikákhoz remek megoldást nyújt a horgászoknak. Ezek csalogató hatása különösen felértékelődik az olyan vízterületeken, ahol a tógazdák vagy maguk a horgászok hozzászoktatták már a halakat a magas tápértékű, nagy halisztartalmú keverékekhez. Sőt, ezeken a vízterületeken ezek nélkül nagyon-nagyon nehéz halat fogni. Különösen megkönnyíti a dolgát a horgászoknak pellet család használata, hiszen komplett kész, megnedvesített pelletekről van szó, nincs más teendő, mint pévjába vagy kosárba tölteni. És van még egy érdekes dolog, ugye, hogy ezeknek a kifejlesztésénél is mindenki hozzáadta a pontyos tudásának a legjavát, a határvonalak mind a finom horgászatban, mind a finom féderhorgászatban, mind pedig a pontyos horgászatban már elmosódnak. Ahhoz, hogy a lehető legjobb formában tudjuk ezeket a termékeket kiadni, a féder csapatunknak minden tagja, illetve a pontyos csapatunkból Haskó Tamás is közben járt és aktívan részt vett a kifejlesztésében. A Method féder horgászok mellett egyre több rapid nagyponty horgász is használ különféle pelleteket, így örömmel csatlakoztam be a Ready Method pellet család tesztelésébe és véleges formába öntésébe. Az acskót felbontva a Ready Method etetőanyaghoz hasonlóan ez is egy készre kevert anyag, amely több különböző pellet kombinációja, amihez a megfelelő aromát párosítottuk. Ezt a keveréket felbontás követőleg azonnal metódkosárba vagy PV-atasakba lehet tölteni. Ugyanabban a 7 ízben kapható a termékcsalád, mint a Ready Method etetőanyagok,
Fontos, hogy a választás során mindig vegyük figyelembe a kiegészítő matricákat, így a téli és a tavaszi horgászatokhoz a Spring és a Winter a megfelelő választás, a nyári 20 Celsius fok feletti vízhőmérséklet az pedig a Tropicana és a Fusion. Ezek mellett kínálunk 3 különböző ízt, a Brownot, Pistit és a Chilit, amely pedig univerzális, 4 évszakos. Tomi, neked melyik a favoritod? Melyikkel fogtad a legtöbb halat? Nekem a Pisti, ami egy erős, intenzív halas, illetve a Chili, ami egy fűszeres, csípős jellegű anyag. Nekem ebben az időszakban toronymagasan ez a leghatékonyabb. A jóból nem kell sok, tartja a mondás. Egy ilyen tasak elegendő nagyjából 10-15 PVA tasak megtöltésére, nyilván ez mérettől függ, illetve 20 darab metódkosára, ami jó esetben akár 10-20 megfogott halat is jelenthet. De még így is előfordulhat az, hogy a horgászat végén valamennyi marad a tasak aljába, semmi probléma, ezt simítózárral láttuk el, így horgászat végén lezárva, otthon a hűtőben elhelyezve, még hetekig felhasználható. Ezeknek a használatra kész, a ready metód etetőanyagokkal ízesítésben harmonizáló peleteknek a forgalomhozatalát az is indokoltá tette, hogy nagyon sok olyan vízterület van, ahol a tógazdák kizárólag peletekkel etetik a halakat. Ezeken a vízterületeken semmi másra nem lehet halat fogni, csak ilyen típusú peletekkel. Illetve az is jól megfigyelhető, hogy ezekkel a peletekkel horgászva a metódféder horgászat során is szelektálható, növelhető a halméret. A púderfinomságú etetőanyagokra rendkívül gyorsan mozdulnak a halak, viszont az a hátrányuk, hogyha 5 percen belül nem volt kapás, illetve egy áramló, hullámzó vízben horgászunk, akkor nagyon gyorsan kimosódik a kosár tartalma, és a később érkező halat nem tudjuk mivel a horgunk közelébe csalogatni. Az is jól megfigyelhető a hidegvízi horgászatok során, mind a hétköznapi, mind pedig a versenyszerű horgászatban, hogy a kapások száma drasztikusan lecsökken, illetve a kapásidő is rendkívül mód megnövekszik. Nem ritkán metódféder horgászat során is 20-30-40 percet kell várni, amíg végre kapást tudunk elérni. Itt ekkor már nincs 5 percenként dobálózás. Ha valaki 5 percenként tud halat fogni, az vagy egy hatalmas halrajba ült bele, vagy azok a halak nem vettek tudomást arról, hogy tél van. Az esetek döntő többségében nem ez történik. Kell várni, türelmesen kell várni, és ezekkel a peletekkel a később érkező halakat is meg tudjuk fogni. A szereplők lecserélődtek, és képbe került Haskó Tamás kollégám, aki a nagypontyos szekciónak a vezetője. Nem azért ülünk még a féder oldalon, mert a jövőben Tamás is a féder technikát kívánja erősíteni és próbálgatni, hanem azért, mert a most bemutatásra váró termékeket közösen fejlesztettük ki, illetve már korábban említést tettem arról, hogy a nagypontyos féderhorgászat, illetve a boilis pontyos technika bizonyos szinten összemosódik. Nagyon sok olyan finomság van, amelyet mindkét horgászati stílus egyaránt alkalmaz, és rendkívül eredményesen. A Blendex Pop-Up és Blendex hidrocsalikat Gáborral közösen fejlesztettük ki. A Blendex Pop-Upok már a tavalyi évben hatalmas népszerűségnek örventek. Ez a termékcsalád egy újabb taggal fog bővülni a 2019-es évre, egy vajsabb mangó ízesítéssel. A legötletesebb, legkreatívabb rendszer sem ér semmit, hozzáillő, tökéletes csali nélkül. Az elmúlt évben került forgalomba a Haldorado Blendex Pop-Up csali család, amelyet Tamással közösen fejlesztettünk, úgymond tökéletes állapotúvá. A különlegessége ezeknek a csaliknak, hogy 2 különböző színből és 2 különböző aromából állnak össze. Mégis úgy válogattuk össze az aromákat, hogy ezek egymást erősítve egy igazán attraktív csalit hozzanak létre. Minden íz, minden aroma nagyon intenzív, de a dobozkában található aromakoncentrátumnak köszönhetően ez még tovább fokozható. Nem titok, hogy az elmúlt évben toronymagasan ebből a csaliból adtunk el a legtöbbet, pedig nem vagyunk ezzel egyedül a piacon, hiszen nincs olyan hazai vagy külföldi gyártó, akinek ne lenne hasonló kinézetű vagy formájú csalia. Mégis olyan hatalmas igény mutatkozott a csalik iránt, amelyet még mi magunk is nagyon nehezen tudtunk csak lekövetni. Az elégedett vásárlóktól nagyon sok hasznos tippet, ötletet, felhasználási javaslatot kaptunk, illetve merültek fel újabb igények is. Ezek közül a 2 legfontosabb az volt, hogy szeretnék a csomagban található kis aromakoncentrátumot külön is megvásárolni, a másik pedig, ami talán még fontosabb, hogy a csali készüljön el könnyített, azaz wafters változatban is. Örömmel jelentem be, hogy új évre mindkettőnek sikerült eleget tennünk. Sőt, sikerült egy harmadik kívánságot is teljesíteni. Többen megfogalmazták, hogy jó lenne egy kifejezetten nyári, fanyar, büdös ízváltozatot is a szortimentben megjelentetni. Örömmel jelentem, hogy ez elkészült.
Az ízesítése vajsav plusz mangó. Nem akarom túl misztifikálni, de a vajsav, azaz az N-butik acid bizonyos körülmények közepette hihetetlen hatással bír a halakra. Nagyon sok versenyünket mentette már meg ez a különleges aroma, és segített hozzá kimagasló eredményekhez. Tehát most már elérhető fokhagyma mandula ízesítéssel zöld és fehér színben, az eperméz piros és sárga színben, a tintahal és polip fekete, illetve rózsaszín színben, az annász banán sárga, illetve lila színben, illetve az újdonság az N-butrik mangó, azaz vajsav mangó, az pedig narancssárga és fehér színben. Ezek két különböző változatban érhetőek el. A metód az 8 és 10 mm-es csalikat rejt magában, míg a bicarb az pedig 12 és 14 mm-es csalikat tartalmaz. És így sorakozik már egy teljesen új, világoskék dobozos Blendex Hydro névre keresztelt csali család, amely színeket, ízeket tekintve teljes mértékben azonos, mint a Blendex Pop-Up, csak a különbség, hogy lényegesen kisebb a felhajtó ereje ezeknek a csaliknak. A leglátványosabb egyébként az, ha be is mutatom, akváriumban hogyan viselkedik a két különböző csali. A 12-es Guru QM1 horog mellett egy 10-es Fine csali tüske található. Erre fogom feltűzni elsőként a Blendex Pop-Up csalit. Nézzük meg vízbe helyezve, hogyan viselkedik. Hát elég jól látszik, hogy a teljes előkehozban meglebegteti a finom kis horgot a csali tüskével együtt. Ugyanebből a méretből felteszek egy 8 mm-est, de hogy elhiggyék a kedves nézők, hogy ez valóban lebegő csali, elsőként ráejtem a vízre. Jól látszik, hogy ott maradt a tetején, tehát lebeg, de az a kérdés, hogy milyen mértékben. Leveszem a pop-up golyócskát, és ide a vízre ráejtett csalit fogom föltűzni. Nézzük meg most, mi történik. Jól látszik az előbbi csali, ott van szépen a horog mellett. Ez az extra vékony, szuper könnyű 10 mm nagyságú fine csalitüske is elegendő ahhoz, hogy a csalit lent tartsa a horog mellett. De ugyanakkor jól látszódik, hogy a legkisebb áramlatra is azonnal megmozdul, a hal könnyedén fel tudja szippantani. Ezzel a finom kis wafters csalival, amit mi ugye hidrónak nevezünk, akár versenykörülmények közepette is a végletekig lehet finomítani a végszelékünket, hiszen garantáltan azt a pozíciót veszi fel, amely a halfogás szempontjából a legjobb, és ez bizony gyakorta döntő lehet. Hadd egészítsem ki ezt, Gábor, annyival, hogy nekem is hasonlóak a tapasztalataim. Az intenzív, nagy nyomás alatt lévő vizeken valamikor tök jól működnek a pop-up csalik, aztán egyszer csak cserélni kell, és egy ilyen mérsékelten levegő, azonos ízű hidrocsalival ugyanúgy tudom fogni a pontyokat, mint előtt a pop-uppal. Nem értem, én magam se egyenek mi az oka, de a különbség nagyon látványos a két csali között ilyenkor. Hát így nem kérdés, hogy egy jól felkészült pontyhorgásznak legyen az nagyhalas pontyhorgász vagy metódfeeder horgász, szerintem mindenképpen kell rendelkezni a pop-up és mérsékelt felhajtó erővel rendelkező wafters vagy hidrocsalival is, így minden helyzetre felkészülten tudunk reagálni, és a pontyok ízlésnek megfelelő csalit a megfelelő helyen tudjuk felkínálni. Ez így van. A következő újdonság a Blendex szérum, amelyről talán a legkevesebb információt osztottuk meg eddig, de nem véletlenül tartottuk titokban, hiszen az idei év nagy duranásának szánjuk. Annyival azért kiegészíteném, hogy a Dunai Nagypontyos filmed után a szemteljesebb horgászok kiszúrták, és elég sok megkeresést, e-mailt kaptunk ezzel kapcsolatban, hogy milyen aroma volt, amit ott a filmben te is használtál horgászat közben. Szerintem nem volt nehéz észrevenni, mert nem hétköznapi csomagolásba tettük ezt a igazán értékes aromát, de hát te is tudod nagyon jó, hogy azért egy ilyen aromának a végleges forgalomba hozatalához azért nagyon sok teszthorgászatra van szükség. Így van. Hát a 2018-as évünk az nagyjából erről szólt, hogy a legtöbb horgásztúránkra vittük magunkkal ezt az aromát, és próbálgattuk minél több különböző helyszínen, hogy a végleges termékig évvégére eljuthassunk. Itt van a sokak által várt, a Blendex csalik mellett található aromakoncentrátum, amelyet tovább gondoltunk, és próbáltunk ebből is egy igazán különleges ütős terméket kihozni. Hát úgy gondolom, hogy ezt maximálisan teljesítettük, mert mind megjelenését, mind pedig használhatóságát tekintve egy nem hétköznapi termék lett a Blendex Serum aromacsalád. Mivel a Blendex a Haldorado termékpaletta egyik zászlós hajója, ezért nem akartuk egy egyszerűs NASZ aromás flakonba tölteni ezeket. Sőt, ami nagyon fontos, nem akartuk a két különböző ízt összekeverni sem. De sikerült szerencsére olyan adagolót találni, amely segítségével lehet a két különböző ízt külön-külön is, vagy akár egyszerre is kinyomni.
A Blendex Serum fő jellemzői egy nagyon intenzív, kellően sűrű aroma, ami viszont minden vízfűfoknál nagyon jól oldódik. Felhasználási területeinek csak a fantázia szabhatát. Én legtöbbször a PVA tasakokba töltött csalogatóanyagokat szoktam használni extra ízesítésként, illetve magán a csali felületén, de ugyanúgy használható a metódhorgászat folyamán a kosárra cseppentve is. Feltűnik az asztalon egy újabb Blendex újdonság, ami nem más, mint a Blendex Corn. A haldorádok kínálatában vannak olyan stratégiai termékek, amelyek szerencsére rendkívül nagy népszerűségnek örvendenek. Ilyen a legrégebbi, a fluo oldódó lebegő pellet család, ebből is az édesananász, az zászlóshajó és az e köré épülő többi pellet, illetve a 2019-től forgalomba kerülő Fluo Method Wafters termékcsalád. A másik ilyen rendkívül népszerű, tavaly évben debütált csali családunk, az a Blendex Pop-Up, és végül nem utolsó sorban van egy mesterséges alapú szilikon csalimitáció családunk, ami a Spécikorn termékekben testesül meg. Rendkívül népszerű egyébként ez a termékcsalád is. Úgy gondoltuk, hogy ha ezeket megpróbáljuk valamilyen szinten ötvözni, abból csak újabb jó termékek sülhetnek ki. Hát így jött létre a Blendex Corn, azaz a Blendex Pop-Up csalik extravagáns színeit, és a Tamással közösen kikísérletezett aroma kombinációkkal ötvözve hoztuk létre ezt az új csalimitáció családot. A legszembetűnőbb talán a csalik színei, amely tökéletes összhangban van a Blendex csalik színeivel, csak annyi, hogy itt a csalikat nem olvasztottuk össze, hanem 2 különböző szín található egy-egy tégelyen belül. A 6 különböző ízű és 6 különböző szín kombinációval tulajdonképpen lefettük az összes létező fogós színt. Így találhatók a megszokottól eltérő színek is, mint például a fekete, a lila, a rózsaszín. Az aromák teljes mértékben ugyanazok a megszokott, intenzív aromakoncentrátumok, amelyek a Blendex Pop-Up és Blendex hidrocsalik mellett is találhatók, illetve azokkal kerültek ízesítésre. De ezek csak 5 tagot számlálnak, míg itt feltűnik egy 6. jelen pillanatban a kakuktojásnak számító íz, amely nem más, mint a kék fúzió. Mellettem ül a Haldorado Carp Team 3 kiváló tagja, Lokolya Péter, Haskó Tamás és Farkas Szabolcs. Ők sem tétlenkedtek, rendkívül sok időt és energiát fordítottak arra, hogy a Carp Boilie termékcsaládot megújítsák és újabb tagokkal bővítsék. Fiúk, mi indokolta ezt a nagymértékű megújítást? Gábor, nagyon jól látható a horgászatban, mennyire dinamikus a fejlődés, a változás. Ebben is talán leginkább élen jár a boilie pontyhorgászat. Itt nagyon megváltoztak az igények, ehhez próbáltuk igazítani az új 2019-es termékcsaládunkat. Természetesen az új boilie tesztelésének én is aktív részese voltam. Nagy örömömre szolgált, hogy többek között Európa egyik legszebb taván is kipróbálhattam az új csalikat. Ez ugye a háttérben látható Bledito, amely Szlovéniában található. Mi ennek a tónak a sajátossága vagy nehézsége? Így van, elég nehéz tónak számít, ugyanis több mint 140 hektár a nagysága, és van, ahol több mint 30 méter mély a víz. De te a partszélében horgáztál, ott milyen távolságban, milyen mélységben kellett a halakat keresni? Maximálisan 50 méterre horgáztam, ott 8-10-12 méteres víz található, így lépcsőzetesen tört le a mederbe. Elég változatos a meder szerkezete. Hány horgászat egy időben a tavon? Egyszerre egy időben 10 horgász lehet a tavon, és az etetés is limitált, ugyanis napi 5 kg megengedett, így nagyon nem volt mindegy, hogy milyen termékekkel vágok neki a horgászatnak. És te végül sikeres lettél. Így van, sikerült pár szép pontyot fognom. Nagyon fontos volt számunkra, hogy nem csak az intenzív, nagy nyomásnak kitett vizeken legyenek eredményesek a csaljaink, hanem vadvizeken, mint például az élő Dunán. Ugye a háttérben látható ponty, az pont egy ilyen dunai túra végeredménye. Mekkora volt ez pontosan, Szabi? Így van, ez az első pontyom volt az élő Dunából, 13 kg-ot nyomott a súlya. Még egyszer kérdezem, hanyadik pontyod? Az első pontyom Tehát amikor volt. elmentél, rápróbáltál, a túra első hala? Rögtön egy 13 kg-os tőponty volt. És ezt tovább tudom még tetézni, ugye 3 napra mentünk, a második napon egy 8 kilós, és a harmadik napon pedig egy 4 kilós pontyot sikerült kicsábítani az öreg lányból. Hát én tudom, hogy milyen nehéz egyébként a Dunán halat fogni, tehát ez mindenképpen elismerésre méltó, és ugye hát te nem vagy egy gyakorló dunai horgász, de vagy nagyon jó csalival próbálkoztál, vagy nagyon szerencsés horgász vagy. Hát a csali, mind az idő, és mind a körülmények jók voltak. Gratulálok hozzá. Köszönöm szépen. De hogy miként is változtak meg a dobozos, illetve a csalizó boiljaink, azt a Nagypontyok nyomában című filmünkben, amit Haskó Tamással forgattunk, mutatjuk be. Mint
Mint ahogyan a bevezetőben is említettem, megújult a teljes Haldorádó kárboili termékcsalád. A legszembetűnőbb különbség a nagy dobozos főzött boilikon tapasztalható, de nézzük gyakorlatban miben is teljesedik ez ki. Ezt egy picit most itt arrébb tolom, így jól látható, hogy a boilik méretét megnöveltük 20-ról 24 mm-re, ami már egy igazi nagyhalas méret. De ami ettől is sokkal fontosabb, hogy az alapvető összetevők is változtak, így a boili állaga sokkal rugalmasabb, keményebb lett, ezáltal, ha szükséges, kibír 24-48, de akár 72 órát is a vízben, anélkül, hogy feloldódna a hajszerelőkéről, illetve sokkal jobban ellenáll a fehérhalat támadásának is. Igazi nagy halassemege lett. A célunk egyértelműen az volt, hogy egy magas minőségű csalit készítsünk el, amit joggal várnak el tőlünk a modern pontyhorgászok. Az ízesítések nem változtak, a már korábban megszokott és megkedvelt típusok maradtak, azaz fűszeres vörösmáj, fekete tintahal, kék fúzió, édes ananász, Big Fish és Fermentix. Természetesen folyamatosan próbálkozunk újabb összetételű és ízesítésű boilikkal, de ezeket majd csak akkor szeretnénk forgalomba hozni, ha legalább 2 egymást követő szezonban is jól teljesítettek. Mint már Tomi mutatta, megnöveltük a dobozos boilik méretét, ehhez igazítottuk a pop-up csalikat is. Eddig csak 16 mm-es változatban voltak elérhetők, az idei évtől pedig 20 mm-es változatban is helyet kapnak a tégelyben. Így egymás mellé rakva látszik igazán a különbség. Erre azért volt szükség, hogy a megnövelt boili méretet sokkal könnyebben ki tudjuk balanszírozni. Folytassuk a sort a salizó boilikkal. Itt vannak a Big Wafters, illetve a Carboili Long Life Coated, azaz bevonatos salizó boilik. A bevonatos salizó boilról azt kell tudni, hogy egy nagyon intenzív paníros réteget kapott a felülete neki. A bevonat a csali felületén egy zselatinos kocsonyás réteget alkot, ami nagyon figyelemfelkeltő a pontyok számára. Ez a csali is átesett a 2019-es frissítésen, megváltoztak az alapvető összetevői, aminek végeredménye az lett, hogy sokkal inkább hajszállalőke álló lett a csali, sokkal jobban bírja a vízben. A méretét viszont nem változtattuk meg, maradt a már jobbá vált 18 mm. Íme a nagy kedvencünk a Carboili Big Wafters termékcsalád, más nevén balanszírozott főzött csalizó boili. Ezt a termékcsaládot a boilis horgászok között is azoknak ajánljuk, akik céltudatosan a legnagyobb és legrafináltabb pontyot szeretnék megfogni. A boili nagy, 24 mm-es, kikönnyített, így nem süllyed el az iszapban, ellenáll az apró keszekféléknek, ami nagyon fontos a nagypontyos horgászatban, hiszen akár a csalinak 48 óráig is ki kell tartani a hajszellőkén, még a nagyponty megtalálja. A boili az idei évtől összetételében változott meg, a legújabb alapanyagokkal még jobbá tettük. Most pedig következik egy olyan termékcsalád, amely mind a nagypontyos horgászatban, mind pedig a féderhorgászatban bebizonyította rendkívüli fogosságát, létjogosultságát. Ez mi sem bizonyítja jobban, Gábor, mint tavaly, amikor közösen horgáztunk. Úgy emlékszem, akasztom volt egy jó kis pecánk, egy rövid horgászat, ahol te féder, én pedig boilis technikával horgáztunk. Mindketten használtuk a Spéci additív terméket, és ott maradtunk be először a nagy közönség részére. És gyönyörű halakat fogtunk vele mindketten. Az biztos. A részletes bemutatója a termékeknek az a nagypontyok nyomában 18. részében látható. A nagyhalas újdonságok sora ezzel még nem ért véget. Itt a Spéci additív termékcsalád, amely a szezon elején debütált, és már is bebizonyította létjogosultságát a kínálatban. A 2018-as év sikertermékei ezek. A csúcs a folyékonymáj és a csípős paprika kivonat, mely nagyon sok horgász segített hozzá kapitális halak megfogásához. Mi a sikerük titka? Nagyon egyszerű, a Spéci additív termékek nem mesterséges aromákból készülnek, hanem valójában növényi és állati természetes kivonatokból. A Spéci additív termékek a pontyok számára nagyon fontos ásványisókat, vitaminokat, illetve nyomelemeket tartalmaznak, ami még ebben a lehűlt vízben is jól oldódik, így messziről jelzi a pontyok számára, hogy itt egy értékes táplálékforrás van jelen. Használhatóak etetőanyagok vagy stickmixek ízesítésére is, de egyaránt alkalmasak boilik, pelletek, illetve magvak hatásának továbbfokozására. Az 5 tagú termékcsalád 4 új ízzel bővült, lássuk is melyek ezek. Az első íz a fűszeres tintahal, azaz Spicy Squid. Köztudottan a tintahal bármilyen formában nagy hatással van a pontyokra.
Olyan pontymágnes, amelynek nehezen tudnak ellenállni. Ez sem egy egyszerű aroma, hanem egy olyan folyadék, amely tintaal kivonatot tartalmaz. Gazdag forrása magas minőségű aminosavaknak, melyet egy csipetnyi fűszerrel és robinreddel tettünk még különlegesebbé. Pont úgy, ahogy mi használjuk, ahogy nekünk bevált. Így egy egyedi, markáns, fűszeres halas ízű csalogatóanyagot kaptunk, amely még jobban kiemeli és előtérbe helyezi a tintahal semmihez sem hasonlítható ízét, zamatát. Használható stickmixekhez, és Tomi ezen a túrán fekete tintahalas bojlit áztatott benne. És nem is eredménytelenül. Így van. Íme a következő, a Belakán, azaz a rátrág, így beleszagolva vagy elég durva anyag, nem véletlenül, hiszen ez gyakorlatilag folyékony, erjesztett, rothasszott garnirrák kivonat. Számukra hihetetlen, de ezt a Belakámot Maláziában ételek ízesítésére használják. Hogy lehet ezt megenni? Rendkívül intenzív, büdös halas illattal és sós ízzel rendelkezik. A legfőbb vonzerejét a fermentálás során feltárt, előemésztett vízben jól és gyorsan oldódó fehérjék, aminosavak, vitaminok, sók és ásványi anyagok egyedi kombinációja adja. Étvágyfokozó tulajdonsággal is rendelkezik, a pontyot természetes tápanyagforrásként azonosítják. Elsősorban a nyári horgászatok alkalmával számíthatunk használatával kiemelkedő eredményre. Az új ízekkel tovább haladva jöjjön a szúnyoglárva kivonat. Ez egy olyan adalékanyag, amelyben az összetevők megkérdőjelezhetetlenül beazonosíthatók. Ez nem más, mint egy kizárólag természetes összetevőkből előállított, folyékony szúnyoglárva kivonat. A hihetetlen vonzó tulajdonságokkal rendelkező folyadékot a vízben jól oldódó fehérjék, eszenciális aminosavak és nyomelemek teszik teljessé. Bizonyítottan étvágyfokozó tulajdonsággal rendelkezik, és nincs olyan hal, amely ne szeretné. Hideg vízben is hatásos, sőt a tapasztalataink alapján egyértelműen a hidegvízi horgászatok során igazán hatékony adalékanyag. A finnyásan táplálkozó pontyok egyik közkedvelt csalogatóanyaga. Végül, de nem utolsó sorban szeretném bemutatni a specialitív termékcsaládból a fűszeres vörös májat, amely tavaly oly népszerű csípő és paprika kivonat, és folyékony máj tökéletes eszenciája, amelyet még tovább fokoztunk fűszerekkel és adalékanyagokkal, úgy, ahogy az nekünk a legjobban bevált. Tökéletes vízoldékonyságánál fogva minden vízhőmérsékletnél használható, de a leghatékonyabb talán a lehűlő és a felmelegedő vizekben. Köztudott, hogy egy-egy horgásztúra komoly költségeket vet fel. Mindenki próbál ezen valamilyen szinten csökkenteni. Mi úgy véljük, hogy az alapozó és szoktató etetéshez nem feltétlenül szükséges a legmagasabb prémium kategóriái termékeket beszórni, beetetni. Éppen ezért mi megalkottunk egy teljesen új termékcsaládot, mely a Big Feed névre hallgat, egy C6 pelletből és C21 bojliból áll. Ezek a pelletek és bojlik 4 különböző ízesítésben kerülnek forgalomba. Ez a tintahal, fűszeres kolbász, vattponty, eperananász. Megemlíteném, hogy az eper, ananász és a vattponty kifejezetten alkalmas vadvízi horgászatokra is. Van még egy jó hírem így a végére, hogy ezek a termékek kétféle kiszerelésben kerülnek forgalomba. Egy hagyományos, kisebb kiszerelésben, illetve egy még gazdaságosabb, 2,5 kilós csomagolásban. A Haldorádó 2019 évi újdonságainak sora ezzel a filmmel még nem ért véget, de ennek a filmnek valahol határt kellett szabni. Viszont az eddig be nem mutatott és az évközben megjelenő újdonságokról folyamatosan tájékoztatjuk majd az érdeklődőket. A Haldorádó Team Kft. Minden munkatársa és teszthorgásza nevében kívánom mindenkinek, hogy a Haldorádó termékek használatával fogja meg élete legszebb halait 2019-ben.